Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, a mikrofon mögött Longauer Andrást hallhatják, ez pedig itt a Valami Amerika műsor, itt az Ultrahang csatornáján, ma pedig különleges vendéget köszönhetünk itt a vonalban, dr. Rónai Péter ügyvédet és politológust, aki a Costa Concordia ügyet, a philadelphiai kacsahajó ügyet és a Las Vegas-i lövöldözés ügyében is sikereket ért el. Nagy szeretettel köszöntjük a vonalban, üdvözöljük! Köszönöm, András! Csak egyet szeretnék mondani, hogy én Amerikába születtem, és csak hallottam a magyart a házba, szóval rendesen magyarul nem tudok igazából beszélni, és csak tegezni tudok, szóval elnézést. Nem hiszem, hogy ebből gondunk adódna. Beszélgetésünket a demokrata és republikánus előválasztás elemzésével, ennek a szereplőinek az elemzésével kezdenénk, hiszen ugye Biden, Trump, DeSantis ugye ismert karakterek, akiről talán a legtöbbet hallhattak a hallgatók, ők eddig talán az előválasztás legmeghatározóbb szereplői közé tartoztak, de felbukkant például Robert F. Kennedy Jr. is, aki az elmúlt időben várt ismerté. Kik az indulók és milyenek az erőviszonyok jelen pillanatban a két párt esetében? Hát köszönöm, hogy megengeded nekem, András, mert ez olyan, mint terápia nekem, mert annyi van bennem, és nem tudom kimondani. Én szerintem, hogy a Biden az ki fog esni. Az nem fog menni lenni egy prezidenthez, és van egy név, amit te nem mondtál még. A Gavin Newsom, ő a elnök a Kaliforniában, egy nagyon-nagyon baloldali ember, és én szerintem ő fog megnyerni a demokrata elnökséget, vagy bocsánat, a magyaron nem a legjobb, kell egy kis, de ő lesz a első, akit a demokraták fognak akarni, hogy prezident legyen, mikor a Biden ki fog esni, szerintem. Gavin Newsom esetében ugye róla nem hallhattak eddig talán túlságosan sokat a hallgatók, hiszen azért a mainstream média leginkább az előbb felsorolt szereplőkkel volt eddig legalábbis elfoglalva. Newsomról mit lehet elmondani, hogy milyen politikát képvisel, és miért látod, miért látod azt, hogy ő lesz majd a legesélyesebb erre a pozícióra? A Biden az semmi más, mint egy marionett, sok van mögötte. És neki nagy bajok vannak, mert a hírek nem mondanak róla, de a jobb hírek, a jobb oldali hírek beszélnek róla. A Biden egy nem egy kém, de olyasmi, mint egy kém. Ő egész életén át dolgozik másoknak, és elad titkokat és mindenféleket Amerikáról, és hát egy influencer, mondjuk úgy, nem egy influencer, mint Instagramon, de egy influencer, hogyha valaki akar, hogy valakit kirúgjanak, vagy akarnak pénzet, vagy ilyesmi, akkor fizetnek a Biden családnak pénzet, mint a mafia, és ő beteszi a zsebébe. És ez már nagyon világos a jobboldali híreken, ami nem jön ki a mainstream newson, és szerintem a baloldali is tudja. És ha nem túl öreg lenni prezident, akkor úgy is ki fog esni, mert amiket ő csinált, és föl van dételve Magnón is, és minden, szerintem nem tud menni tovább. Ki fog esni? A baj az, akkor van a Kamala. De a Kamalát, az mindenki utálja, mind a kettő oldal, és félnek, hogy legyen. Szóval a demokrátnak nincs más változás, mert a Robert F. Kennedy az olyan, mint a Trump. A Robert F. Kennedy igazából nem baloldali, vagy jobboldali. Ő nem egy igazi politológus, úgy, mint a Trump. És ők nem szeretik a embereket, akik nincsenek be nem tudom, ha jól szabadhatnak a szisztémába. Tudod, a republikánusok és a demokraták korruptok. Ne higgyed, hogy a republikánusok teljesen ártatlanok. Szóval a Robert F. Kennedy és a Trump
azok lázadók. Ők nincs benne a szisztéma. A Kennedy az a leghíresebb családból Amerikából jön, és neki nem kell a pénz, pont mint a Trumpnak. Ezeknek nem kell dugni pénzet a zsebükbe. És én szerintem, ha Trump okos, és mindenki beszél róla, hogy ez nagyon furcsa lesz, hogy a Trump az fogja lehetséges, és okos lenne szerintem, ha megválasztja a Robert F. Kennedy-t, hogy legyen alprezident, vice president. Ez a kettő meg tudja menteni a világot szerintem, és reszkednek, hogy ez a kettő össze fog jönni. És nagyon érdekes lenne, hogy egy republikánus és demokrát összejön. Ez óriási. És ez tud történni, és sokan beszélnek róla, hogy fog is történni. Mit jelenthetne ez a másik szereplőkre nézve, akár Gavin Newsomra, akár a más jelöltekre nézve, ha esetleg Trump egy ilyen, hát mondjuk nem sokat várt, vagy nem kifejezetten sokat látott húzással próbálna növelni az esélyeit? Hát elsősorban kell beszélni róla, ha a választások, ha csalnak, vagy nem csalnak. Mert ha csalnak, akkor vége van, és Newsom lesz a prezident. Én nem tudom, hogy csalnak, de szerintem, hogy csalnak, mert az én saját anyukám ment szavazni New Yorkba, és azt mondták neki, hát bocsánat, Mrs. Ronai, te már szavaztál. Szóval tudod, lehet, hogy ez csak egy hiba, de ha összeteszed minden mással, amit látom, akkor nagyon lehetséges, hogy csaltak. És vele a mesterséges intelligenciával mi jön, és ilyesmi, hát, nem tudom, hogy ez egész beszél lehet, hogy semmi, mert lehet, hogy fognak csalni, és akkor Newsom lesz a prezident szerintem. A DeSantisnek nincs neki, hát van neki esélye, de rosszul játsza, rossz taktikja van én szerintem. Most kijött, hogy a Trump segített, hogy a Hunter Bidennak a laptopját dugják. Ez elsősorban hazugság. De másodszorban nem egy jó taktika neki támadni Trumpot, mert aki szereti a Trumpot, az nem akarja hallani, hogy támadják. Imádják a Trumpot, Trump egy isten nekik. Nem lehet őt támadni. Ha DeSantis okos, akkor csak befogja a száját, mert, és sőt, nem csak, hogy befogja a száját, hanem segíti a Trumpot, mert a demokraták úgy is fogják támadni a Trumpot mindenféleképpen, börtönbe tenni, és ők már csinálják azt a munkát, hogy támadni a Trumpot. Minden oldalon támadják a Trumpot, mert nem akarnak menni börtönbe. Lehet, hogy meg is akarják ölni. Ez nem vicc. Lehet, hogy valaki megöli a Trumpot. Szóval a DeSantisnak a legjobb taktika én szerintem, hogy csak fogja be a száját, és mondja, igen, én mögötte állok Trumpot, és lehetséges, hogy a Trump az összeesik, vagy börtönbe megy, vagy kinyírják, vagy megölik. Szóval a DeSantis, ha okos, akkor csak befogja a száját, és segíteni a Trumpot, ezt a emberek fogják szeretni. És ha Trump kiesik, akkor a DeSantis fog oda beállni. Az elmondható, hogy jelen pillanatban a közhangulat, illetve a szavazói százalékos megosztottságok abban a tekintetben, hogy melyik jelölteket támogatják leginkább, az a republikánus oldalon, most kezdjük a republikánus oldallal, kifejezetten Trumpnak kedveznek? Igen, nagyon. A Trump azt hiszem kap olyan, nem tudom a számokat pontosan, de olyan 70% a republikánusnak akarnak a Trumpot, és 20-valami százalék akarja a DeSantis. A Trump az nagyon-nagyon vezet, és a DeSantis az nincs esélye most. De ha szépen megvárja, akkor szerintem lehetséges nagyon, hogy a Trump az összeomlik valamilyen szinten, mert nagyon támadják őt, tehát mindenféle, nem csak egy helyen perelik, hogy börtönbe tenni, de azt hiszem három vagy négy
És nem csak az, a média fogja támadni a Trumpot, mindenki utálják a baloldal, mint a Hitlert úgy utálják. Szóval neki nem kell támadni a Trumpot, mert az a munka az már nagyon jól meg van csinálva. Szóval a legjobb dolog még egyszer szerintem, hogy a DeSantis csak fogja be a száját, és ha mond valamit, akkor segítsen a Trumpot, mert a emberek, 70%-a a republikonus ezt nagyon fogják szeretni, és ha Trump kiesik, akkor tudnak szavazni DeSantisra. De ha rosszul beszél a DeSantis a Trumpról, és a Trump kiesik, akkor nem fogják szeretni a DeSantis sem, mert rosszul beszélt Trumpról. Mert még egyszer, aki szereti a Trumpot, imádja a Trumpot, mint a Isten. De aki utálja a Trumpot, mint a ördög. Szóval DeSantisnek kell vigyázni. Én szerintem a legjobb taktikája, hogy csak fogja be a száját, és szépen várjon. És ezt fogja szerinted tenni, vagy mi lesz a várható lépése DeSantisnak így a jelöltségét illetően? Ugye azért eddig keveredtek erőteljes szócsatákban magával Donald Trumppal is, és nem úgy tűnik, mint aki hátra akarna vonulni a választásokig. Hogy látod, előbb vagy utóbb várható egy olyan változás a stratégiát tekintve, hogy hátrább húzódja magát? Hát ez egy nagyon jó vizsga. Így tudjuk látni, ha DeSantis okos vagy buta. Mert ha nem vonul vissza, akkor én szerintem, hogy buta, és nem lenne egy jó elnök. Mert én, aki nem a legokosabb ember vagyok a világon, ezt nagyon tisztán látom. De ha megy előbbre és támadja a Trumpot, mikor a demokrátnak már úgy is támadják, akkor ez olyan dolog, mint nézd csak, mint egy atombomba. Jó, Oroszországnak mondjuk van 100 atombomba, csak mondunk egy számot, és Amerikának 90. Okay. És mi a különbség? Csak egy atombomba kell, minek kell 100. Szóval, hogy a DeSantis támadja a Trumpot, az hülyeség, mert a demokráták azt a munkát nagyon jól megteszik. Minek kell a DeSantisnak támadni a Trumpot? Nem egy jó taktika. Szerintem egy nagyon-nagyon. Csak azt fogja csinálni, hogy ellenséget fog csinálni az emberekről, akik szeretik a Trumpot, és nagyon sokan imádják. Szóval nem értem, hogy mit csinál, mikor a demokráták azt már úgy is csinálják, és hogy csak azt tudja mondani, nem kell neki semmit mondani rossz a Trumpról. Már van elég ember, aki rosszat mond róla. Minek kell ennyi fegyver? Érted? Ez túlzás már. Szóval szerintem ez nagyon egy világos dolog, és ha nem vonul vissza, szerintem ő buta. Vagy rosszul van, a emberei rosszul véleményt adnak, mert támadni Trumpot a republikonus oldalon, amikor 70% akarják a Trumpot, az öngyilkosság. Arról mit lehet elmondani, hogy kik azok még esetleg, akiknek nagyobb ellentétük van Trumppal? Ugye beszéltünk itt DeSantisról, mint aki egy lehetséges kihívó, de ugye te is említetted, hogy az ő helyzete azért egy picit, hát ugye a százalékos arányokat tekintve nem biztos, hogy a legkecsegtetőbb, de vannak esetleg Trumpnak olyan ellenségei, vagy olyan ellenfelei a párton belül, akik még keresztbe tehetnek neki? Nincsen. És még jobban támadják a Trumpot, a emberek még jobban szeretik. Úgy lássák, hogy börtönbe akarják tenni a Trumpot a semmiért, hogy mert volt egy darab papír a házába, vagy hogy kifizetett egy pornstár, ez hülyeség. És lássák, hogy csak akarják börtönbe tenni, mert ő egy lázadó, úgy, mint a kommunistákra. Szóval mindig, mikor próbálják a Trumpot betenni börtönbe, ő még jobban szeretik az emberek. És sőt, még a baloldal is lássa, hogy amit csinálnak Trumpa, az rossz. És még vannak emberek a baloldalon, akik átmennek Trumphoz, mert lássák, amit csinálnak vele, ez nem korrekt. Ez nem korrekt. És csak még híresebb és még jobban szeretik a embereket, emberség. Mikor lássák, hogy Biden, aki lop és mindenféleket csinál, nincs semmi baj, amikor a fia drogozik és lop pénzet, most már bűnös arra, azt tudod,
hogy már kijött, hogy a Hunter Biden kapott pénzet a kínaiktól, és nem fizetett adót rajta, és hazudott papíron, mikor kapott egy puskát, és drogozott. És ezért olyan nagy hír most, hogy a kokain, amit találtak a Fehérházba, hogyha Hunter él vagy nem, mert megegyeztek, hogy Hunter nem megy börtönbe. Mindenki más a világon menne börtönbe ezért, de nem a Hunter. És most, hogy találtak a kokaint a Fehérházba, ez azt jelenti, hogy Hunter Biden, ha az ő, és szerintem ő, akkor mégis mai napig használ drogokat, és akkor neki kellene menni börtönbe. De a nagyobb kérdés az, hogy miért kapta ezt a pénzet a kínaiktól? Miért? Mit tett, hogy kapja ezt a pénzet? Mi van neki, hogy ennyi pénzet fizetnek neki? Hát az van, hogy ő a Bidennak a fia. És ha adnak neki pénzet, akkor meg fogják kapni, amit akarnak. Érted? Szóval ez nagyon rossz nekik. Igazából, hogy az emberek agymosott vannak, de ezt tisztán lehet látni még a legbutább embernek. Egy idő után föl fognak ébredni az emberek, és szerintem Biden az ki fog esni. Én szerintem nem fogja kibírni ezt, de a másik oldalon Biden szerintem akar még prezident lenni, mert fél, mert egy prezidentet nem lehet börtönbe tenni, és szerintem ő fél, mert ha nem prezident, ő tud menni börtönbe, és tényleg bűnös. Szerinted ugye beszéltünk itt arról korábban, hogy szerinted Biden az háttérbe fog szorulni, és a jelöltségből ki fog esni, illetve más nagyobb sajtóorgánumok is beszámoltak arról, hogy minthogyha a mainstream média arra készülne, hogy Joe Bident hátrább fogják tolni, és háttérbe fog kerülni, hogy te ezt minek tudod be leginkább? Tehát a választói szempontból mérték esetleg Bident alacsonyabban, és ott nem látják esetleg már hatékonynak mondjuk a pártvezetői, meggyengült esetleg a hatalma, a korrupciós botrányok, vagy csak egyszerűen le akarják váltani, mint egy már nem használható szereplőt? Hát én szerintem, tudod, a Biden nincs egyedül ebbe a korrupcióba, és nagyon sok ember fél, hogy börtönbe mennek, és ki fog jönni ez a dolog. A mainstream média az takarja az egészet. Én nem nézem a mainstream médiát, még a Fox News sem, ha akarod tudni, mert ők is nem mondom, hogy olyanak, mint a baloldal, de ők is nem beszélnek sokról. És szóval más helyen kell nézni a igazi, valós híreket. De ha te lennél a Bidennak a cipőjébe, vagy a emberek, akik a Biden mögötte van, hát ők tudják, ha ő megy ebben tovább, mint prezident, ezek a hírek csak ki fognak jönni, és lehet, hogy nem csak Biden megy börtönbe, de még nagyon sok más. Szóval nem jók nekik, ha Biden megy prezidentnek, mert akkor minden kijön. A mainstream média azt tudja titkolni, de meddig? A igazság az ki fog jönni, ha prezidentnek akar lenni. Szóval a taktikája a Bidennak az úgy, mint múltkor, ő csak fog bujkodni a pincébe, és nem beszélni. És mások csinálják a munkáját. Már mondta, hogy nem is fog, hogy kell mondani, debate-olni. Debate, mikor vitázni, nem fog vitatkozni. Ja, nem fog vitatkozni, vagy semmi. Ő csak fog bujkodni a pincébe, és engedni a média, hogy csinálja ő munkáját. Ő ezt csinálja. Ő csak olyan, mint egy bábú, aki a emberek adnak pénzet a cégnek, és a Biden a arc. Nekik, tudod, és akkor ő kap egy százalékot belőle. És ez mind ki fog jönni, ha ő folytatja ezt a prezident dolgot. Minden nap egy csöpp és csöpp kijön. Nem a mainstream médián, de máshova, és pont mint én most elmondom nektek, látod, most már kijött. Ez fog még és még kijönni és kijönni mindenhol, és szerintem ezért nem tudnak menni a Bidennal, mert börtönbe ne fognak menni. Ha még van börtön, és
minden jogos. Arról mit lehet elmondani, hogy amikor mondjuk esetleg tényleg bejelentik majd, hogy Biden hátrébb vonul, vagy esetleg Biden maga lesz az, aki majd bejelent egy valami hasonló intézkedést, vagy lépést, hogy egy kicsit akár egyébként ki is lép az előválasztási versenyből, vagy egyszerűen csak akár a támogatottsága fog esetleg csökkenni. Szerinted a Gavin Newsomon kívül van esetleg más olyan kihívó, aki Biden pozíciójára pályázhat sikeresen? Nem. Gavin Newsom. Ő fog lenni, és szerintem ő lesz a prezident, mert ha csalnak, akkor, de én szerintem Gavin Newsom, nincs más. Mert csak, bocsánat, hogy így beszélek magyarul, de nem tudok máshogyan mondani ezt a szót, de Gavin Newsom a világ legnagyobb segnyaló a világon. Ő tud nézni a szemedbe, mosolyogva és hazudni, mint a semmi. Hát, ő olyan egy marionett, mint a Biden, csak fiatalabb. Ő a legjobb menni a Bidennak a cipőjébe. Nincs más ember, mint a Gavin Newsom. Olyan, mint a Biden. Lehet, hogy rosszabb. Szóval én csak őt látom. Nincs más. A Kamala Harris utálják. Nincs más. A Robert F. Kennedy az igazából lenne a legjobb, én szerintem, a demokrata parton, és én szerettem őt. Én lehet, hogy én szavaznák ő rája is, csak az a bajom, hogy a demokrata part az teljesen korrupt, és én egy demokrata vagyok, ha akarod tudni. De nincs más, mint a Gavin Newsom. Nincs egy ilyen üres ember más a világon, mint a Gavin Newsom. Szóval, de a Robert F. Kennedy lenne a legjobb. Én szerettem őt, de ő mondja igazat, és azt a korrupt párt azt nem akarja. Nem akarják egy embert, mint a Robert F. Kennedy, vagy a Donald Trumpot, mert ezek nem politológusok, nem politikások. Nincs benne a szisztemben, nem lopnak, nem tegyük be a zsebükbe. Ha nézel utána, tudod, a Trumpot nagyon utána néztek, mindenben nézték a adóját, még bementek a Melaniának a fiókjába, és nézték a bugyját is. És ha ezt megnézed, hogy minden oldalon megnézték a Trumpot, és nem találtak semmit, az azt jelenti, hogy Trump nem lop. Tiszta. Mert ha még egy pattanása van, arról is tudnak. És ők nem tudnak semmit találni. Ez egyetlen egy politikus, aki őszintén és nem lop, és pontosan, mint a Robert F. Kennedy, ő is ebbe a helyzetbe van. És a demokraták szerintem utálják a Robert F. Kennedy-t még jobban, mint a Trumpot. Még jobban, mint a Trumpot. Mert mind a kettő ember mondja igazat. De az a különbség, hogy a Robert F. Kennedy az szépen mondja, és jól beszél. A hangja nem jó, mert volt neki egy betegség, és a hangja nem jó. De ha túlmész rajta, és hallod, hogy mit mond, hogy fantasztikus. Nagyon szeretem a Robert F. Kennedy-t. Én nagyon szeretném, ha Trump és Robert F. Kennedy összejöjjön, mert az szerintem megmentene a világot. És a világ látna, hogy egy republikus és egy demokrata összejött, mint egy csapat, az óriási lenne. Én szerintem ez a legjobb megoldás a Robert F. Kennedy-nek és a Trumpnak, mert a Robert F. Kennedy nem fogja nyerni a demokrata parton, mert nem fogják engedni. Úgy utálják őtet, mint a Trumpot, és pont azért a okát, mert a igazat mondanak, és nem korruptok. Akkor te igazából semmilyen módon nem tartod elképzelhetőnek azt, hogy a demokrata párt megválassza Robert Kennedy-t, Gavin Newsomra számítasz, és még abban reménykedsz esetleg, hogy Trump és Robert Kennedy összefognak, tehát akkor te erre a versenyre számítanál. Ezt szeretném, igen, és van lehetőség, hogy ez lesz, mert Trump az igazából, tudod, neki kellett menni vagy a demokrata partba, vagy a republikánus partba.
A Trump a egész életén át egy demokrata volt, és adott pénzet a demokrátáknak, a New Yorki. Tudod, ott nem lehet republikanus. Csak azért ment be a republikanus pártba, hogy mert akart fejlődni, és a korrupt demokrata pártba nem tudott. De ő nem igazából egy republikanus, és ő nem igazából egy demokrata. Ő Trump. És a Robert F. Kennedy pont ilyen fajta. Ő önálló. Mind a kettő. Nincs pártjuk, mert nem kell nekik a pénz. Nem kell. És ők és ki akarják nyírni mind a kettőt. Nagyon támadják a Robert F. Kennedy pont, mint a Trumpot. Sőt, rosszabb. Rosszabb. És ha Kennedy megy feljebb, őt is fogják próbálni börtönbe tenni, vagy valamit. Nagyon-nagyon nem szeretik, mert a Robert F. Kennedy nem csak önálló, de nagyon ellenáll a oltással, és a COVID szabályokkal, és a bezárással. Ő nagyon ellene van, és ő mutassa, hogy mennyire hülyeség volt az egész. És tudod, a Pfizer és ilyesmik nagyon nagy pénzet adnak a demokrátáknak is. Tehát nagyon félnek tőle, mert neki van, ő nagyon okos, és az egész statisztika megvan neki és minden, ő meg tudja mutatni, még orvosakkal is tud vitatkozni, és mutatni, hogy mennyire hülyeség volt az egész, amit tettek velük. És azt mondja, hogy azért csinálták ez az egészet, mert mikor van egy sürgősség, és az emberek félnek, akkor az államnak van erő. És azt tudnak csinálni, amit akarnak. Ha nézed most Ukrajnba, Zelenszky mondta, hogy nem lesz szavazás, mert háború van, ugye? De egy demokráciára harcolnak, ugye? De nincs választás. Na, szóval, tudod, itt is Amerikában, amikor jött a COVID, akkor hát most mindent tudunk csinálni veled. Nézni ezt, nézni azt, nem szabad ezt mondani, nem szabad azt mondani. Nincs szabadság. És ez nem jön vissza. Ez nem jön vissza. Szóval a Robert F. Kennedy az mutassa ki nagyon jól, hogy mi történt COVID alatt, és az egész egy nagy hülyeség volt, amit tettek velünk. A első naptól a végig. Mindent, amit mondtak a COVID-ról, történt, hogy nem igaz. És nem tudom, hogy mit tettünk a testünk belbe a oltása, mert ez egy nagy baromság volt, és ez már látható. Nem állítja meg a COVID-ot, nem csinált semmit, csak ölt embereket. Ez tehát akkor az egyik opció, amit ugye ha te említettél, viszont akkor Gavin Newsomról, mint karakterről és mint politikai szereplőről mit érdemes tudni, hogy ő Kaliforniában akár az általad említett dolgok, amikkel szemben mondjuk például pont Robert Kennedy kritikus, ő ezeknek volt a szószólója és zászlóvivője? Ja, ő ellenáll Robert F. Kennedy, ő teljes másik oldal. Ő tudod, nagyon nyomja a trans dolgokat, a immigránsokat jöjjenek be, nem akarja, hogy gázkáját használjanak az emberek, trans nemű legyen minden, abortos, még mikor már születtek gyerek is, akkor is egy nap után lehet megölni. A legnagyobb baloldali dolgok, a Newsom, az mind mögötte van. Ő nagyon bármit, ami a baloldal akar, ő azon a oldalon van. Például Ukrajn. A Newsom az teljesen Ukrajn oldalon van, tudod, teljesen támadja, hogy Ukrajn kell nyerni, de a Robert F. Kennedy és a Trump mondja, az egész háború egy nagy hülyeség, és emberek halnak meg semmiért, és csak kell ott békesség lenni, nem egy oldal nyerni, vagy a orosz, vagy a ukrajn, csak embereknek nem kellene meghalni többet. De a bal oldal az csak akar egy háborút. Miért? Mert hát az egy nagy pénzmosás. Úgy, mint Afganisztán volt egy pénzmosás. Csak kellett egy új pénzmosás. A Ukrajna az egy teljesen korrupt ország, teljes korrupt ország mindig is volt, és a Bidennak a keze mindig benne volt. Mindig benne volt. Ott dolgozott a Hunter. Szóval ez a ukrajn háború, ez nekik kell. És a ukrajn emberek meghalnak, az nem egy nagy dolog. Tudod, szóval csak a zsebükbe teszik a pénzet, és nekik kell a ukrajn háború. A Robert F. Kennedy egy demokrata, aki ellene áll a háborúnak.
vannak, ő nem akar egy háborút. És ha utána nézel, a Trump azt hiszem 50 év, vagy ilyesmi, az első prezident, akinek nem volt egyetlen egy háború. Trump igazából agresszívan beszél, de ő egy pacifista. Ő egy teljes pacifista. És a kérdés jött tőle a CNN-től, hogy Donald, melyik oldalon vagy? A orosz oldalon, vagy a ukrajn oldalon? A Trump nagyon jól válaszolt. Azt mondta, semmilyen oldalon. És arról mit lehet elmondani, hogy ha Gavin Newsom esetleg akkor tehát összecsap, illetve Trumppal egy nagy csata lesz ebből a választási megmérettetés során, te milyen eredményre számítanál? Ugye fejezted ki aggályodat korábban, hogy esetleg a választási csalások megismétlődhetnek, ezeknek újabb verziói üthetik fel a fejüket. Erről mit lehet elmondani? Ja, én szerintem biztosan lesz. Miért ne? Működött. Miért nem csinálják még egyszer? És mindenféle a demokrata párt, ők igazából őszintén nem csináltak semmit, hogy csak ő taktikáják, hogy adnak ingyen dolgokat a embereknek, hogy szavazzanak nekik, ingyen adnak bármit, iskolát, kaját, fizetés, bármit, ha transz vagy, akkor egy jó állást kapsz. Igazából ők rasisták. Tudod, én is egy liberális vagyok, ha akarod tudni, egy liberális azt gondolja, hogy bármilyen szín, ném, vagy vallás, vagy azt nem nézzük, azt nézzük, hogy te mit tudsz csinálni, milyen jó vagy bármiben. De a demokráták nem ezt csinálják, úgy hívják magukat, hogy liberálosok, de nem azok, ők rasisták. Nem fontos, hogy milyen jól dolgozol, vagy milyen okos vagy, az a fontos, ha milyen színed vagy milyen vallás vagy ha transz vagy ez számít, és ha ez számít, akkor jó állást kapsz. Szóval ez liberális? Ez nem liberális. Ezt csinálják a demokraták párt. Adnak egy nevet maguknak, de nem igazából azok. Ők nem liberálisok, és a mai nap demokrata párt az egy nem igazi demokrata párt, az egy kommunista párt. Én egy igazi demokrata vagyok. Én egy igazi, egy régi demokrata, egy John F. Kennedy demokrata. Ami ma van, ha John F. Kennedy élne ma, ő republikonus lenne. Amit ezek csinálnak, ez egy semmi más, mint egy becsapás és kommunista. És mindig van egy új drama, vagy egy új, nyomják a rasista dolgokat folyamatosan. Mondok neked valamit, ami meg fog lepni. Amerika nem egy rasista ország. Nincs ott igazából rasista. Persze, nem 100%, vannak emberek, akik rasisták, de Afrika kívül nincs egy ország a világon, ahol volt egy fekete prezident. Most is van egy vice president, aki fekete. Akkor van milliárdosok, nagyon sok milliárdosok a feketek. A feketéknek nincs jobb helyük az egész világon, mint Amerikában. Ez a racizmus, ez egy hülyeség, amit nyomnak, mert tudod, ha emberek nem állnak össze, és mérgesek egymásra, akkor nekik van a erő. Ez direkt. Nincs ott rasszizmus. Hát nem, hogy nulla, de nagyon kicsi. Ez nagyon-nagyon kicsi. És hogy mindig beszélnek a rabszolgákról, és ilyesmi. Ha utána nézel, mennyi állam voltak rabszolga 50-ből? 4-5? És a észak államok, azok meghaltak, és háborúztak, hogy tudták szabadulni a feketék. Meghaltak a fekete sors miatt. Amerika, New Yorkban sosem nem volt rabszolga például. Kalifornia sosem nem volt rabszolga. A legtöbb államban sosem nem volt rabszolga. Még egyszer, meghaltak szabadítani a rabszolgák ettől a 4 vagy 5 államtól. Szóval, hogy Amerika egy rasista ország, ez nekem a legnagyobb hülyeség a világon. De emberek elhiszik. Emberek elhiszik. Most beszéltem egy valakivel Facebookon, és mondja, ja, de a rendőrök ölik a feketéket. Ez sem igaz. Ja, történik, persze, hogy történik, de sokkal több fehéret ölnek meg. Sokkal. Nem nézed a statisztikát, nem is közel. De a demokrata párt mindig nyomja a rasista dolgok, mert ez jó nekik.
és fölhergelik a feketék, akkor jönnek a fehér lipsik, akik, mi nem akarunk lenni rasisták, és mi állunk a feketékkel. És egész egy hülyeség. Tényleg, rettenetes. Ennyi fért a mai adásunkba. Nagyon szépen köszönjük Rónai Péternek, ügyvédnek, hogy itt volt velünk, és rávilágított ezekre a kitekintésekre, összefüggésekre. Ja, én nagyon köszönöm, András. Annyira jó esett. Köszönöm, hogy ezt a terápiát adtál nekem. Köszönöm.